Balatonszabadin vagyunk, egy építkezésen, ahol a könnyű szerkezetes tetőt daruzzuk éppen föl. Mi cégünk több mint 10 éve ezzel foglalkozik, generál kivitelezésben készít könnyű szerkezetes tetőket az ország bármely pontján, az első szektől az utolsó cserépig. A mi problémánk mindig az volt, hogy már az autódaru sem fér el az építkezésen, és kellett keresnünk egy olyan megoldást, amely az autódaru erejét, ám de bár a helyhiányt egyszerre tudja nekünk megoldani. Ennek a problémának a megoldására találtuk meg nagy keresés után a mögöttem látható Jayco SPX 532.2-es póklábdaru. A gépet bő 2 hónapja szállította le hozzánk az Axial, azóta rengeteg tetőnél volt nekünk segítségünkre a daru, rengeteg olyan építkezésnél tudott nekünk segítőkezet nyújtani, ahol nem lehet megközelíteni az épületet semmilyen szinten, és a legnagyobb épületek túloldalára is könnyedén elér a köteles emelő része miatt.